Kuria-szigetek 38. példánk. A Kuria-szigeten, Kiribati középső Gilbert szigetei között található ősi kőstruktúrák a polinéz és mikronéziai kultúrkör jelentős régészeti emlékei, bár ezekről kevés részletes információ áll rendelkezésre a tudományos irodalomban. Általános jellemző Kuria atolján amely 2 szigetből, Borrikiból és Onekéből áll, különféle marálszerű kőstruktúrák és platformok találhatók. Ezek a struktúrák korellkő platformok nagy, kézi munkával elhelyezett korellmészkőlapokból készült emelkedő ceremoniális platformok és házalapzatok. Habarcs nélküli építés, a köveket kötőanyag használata nélkül illesztették egymás mellé, a helyi korellépítészeti hagyományoknak megfelelően. Szakrális funkció, ezek a platformok valószínűleg vallási szertartások, közösségi összejövetelek és rituálék helyszínei voltak, hasonlóan más csendes-óceáni maraekhoz. Kulturális kontextus: a Kuria-szigetek ősi kőstruktúrái a Gilbert-szigetek régészeti hagyományába illeszkednek. A Teé-Kéhi klán örökségéhez kapcsolódnak, akik a helyi hagyományok szerint Melanéziából érkeztek, és Banaba, Ocean Island eredeti lakói voltak. A struktúrák szentélyek, Kantorsröin és királyi tavak, Kingespönd közelében találhatók, amelyek ma is fontos kulturális helyszínek a helyiek számára. Történeti jelentőség: a kőstruktúrák a preeurópai időkből származnak, amikor a Gilbert-szigetek még függetlenek voltak a későbbi brit gyarmatosítástól. Kuria egykor Karotu király uralma alatt állt, Abemama királyától, és a szigeteket egységes rendszerben kormányozták. A helyi Kainga klán rendszer központi szerepet játszott a társadalmi struktúrában, és a kőplatformok valószínűleg ezekhez a közösségi szerveződésekhez kapcsolódtak. Jelenlegi állapot: a turisztikai látványosságok között szerepelnek a Kantol szentély, ahol a látogatók ajándékokat, beaka, hagynak. Teaki helyszíne szintén fontos kulturális pont, ahol ősi emlékek és ajándékhagyási hagyományok találhatók. A struktúrák egy része ma is használatban van a helyi közösségi és vallási gyakorlatokban. Összefoglalva, Kuria-szigetek ősi kőstruktúrái korellmészkőből készült, habarcs nélküli marálplatformok, amelyek a Gilbert-szigetek preeurópai kulturális örökségének fontos részei, és ma is aktív szerepet játszanak a helyi közösség vallási és kulturális életében. Értelmezés: először szeretném leszögezni. A képen is látható kőépítmény és a többi építmény nem korall kőből készült, hanem gránitot vagy bazaltot faragtak meg nagy pontossággal. Nem baj, a turistáknak amúgy se fontos ez a csipet részlet. Igaz, hogy a őslakosok marálnak hívják, de nem ők építették, és nem is tudják, hogy az építők minek hívhatták a kőépítményeket. Az biztos, hogy használták, és ma is használják ezeket a kőstruktúrákat. Ha turistaként rákérdez az ember, hogyan tudták mozgatni ekkora köveket, a válasz, hogy képesek voltak rá. De hogyan? Na, erre nincsen válasz. Maga ez építőelemek olyan alakúak, amiket eddig említett szigeteken nem láttunk a kutatásunk során. Tehát itt valami más, új van. A kőépítmények állapota alapján biztosan lehet állítani, hogy nem pár száz évesek, hanem sok ezer évesek.
és elég jól beleillik az eddig említett többi szigetkő struktúráinak az állapotainak sorába. Szobrok. Több szobor is ki van állítva. Ezek mérete közelíti, de el nem éri az eddig említett többi szigeten lévő szobor méretéhez képest, legalábbis a maradványokból erre lehet következtetni. Viszont a szobrok állapota siralmas. Igazából szobormaradványokról tudunk beszélni. Írás a szigeteken fellelhető vésett írások, vagy írásjelek, rajzok pontosan beleillenek az eddig felsorolt szigeteken lévő írás, rajzjelek sorába. Fő attrakció egy sziklába. Vésett latinbetűs írás, amit az őslakók alkottak. Az őslakók, akik nem találkoztak az európaiakkal, de ismerték az írásukat. Írni se nagyon tudtak. Szerintem ne feszegessük a dolgot. De szükséges a megemlítés a teljesség kedvéért. Kőplatformok. Rendkívül sok van elhanyagolt állapotban. Feltárva nem is igen van. Sajnos a régészeket ezek a platformok nem érdekelték. Vagy figyelmen kívül hagyták, és nem foglalkoztak velük. A főszigeten egy aprócska múzeum. A kiállított kőmaradványok látszatra nagyon öregek. És egyáltalán nem logikus a magyarázó szövegek, hogy a 1700–1800-ból valók, amit az őslakosok alkottak. Nézzétek meg a képet, és írjátok meg, hogy ti hány évesnek gondoljátok ezeket a sziklafaragványokat. Köszönöm a figyelmeteket. Sziasztok!